Sziasztok! Már többször hangsúlyoztam, hogy mennyire szeretném, ha a magyar hifi gyártók sikeresek lennének. Ez nyilván abból az egészséges patriotizmusból is fakad, ami úgy gondolom, hogy minden magyar emberben meg kellene, hogy legyen, még akkor is, ha talán manapság egyre kevesebb okunk van rá, hogy büszkék legyünk arra, akik vagyunk. Látva és irigyelve a lengyel barátaink sikereit és lelkesedését, amit a varsói hifison tapasztaltam, és tudva azt, hogy a magyar mérnökök is képesek világszínvonalú termékeket letenni az asztalra, úgy gondolom, hogy ha lassan is, de azért jó úton haladunk. Erre kiváló példa akár a Popuri Acoustics által készített elektrostatikus hangsugárzók, vagy a mai videóban bemutatásra kerülő Flow Mini integrált erősítő, amely ráadásul kizárólag a magyar piacra készült, hogy olyanok is hozzájuthassanak a kiváló hangzás és a high-end hifi élményéhez, akik nem rendelkeznek olyan vastag pénztárcával, mint a több mint 100 éve halódó nyugaton élő embertársaink. Ha pedig nem láttátok volna a Popuri Acoustics-szal és az Allegro Audio-val készített interjúimat, akkor azokat most akár meg is nézhetitek a képernyő jobb felső sarkán megjelenő kártyára kattintva. A Flow Minivel kapcsolatos részletekkel pedig rögtön jövök a főcím után. Szóval, ahogy a bevezetőben céloztam rá, amíg a többi Flow modell elsősorban a külföldi vásárlókat célozza meg, addig a Flow Mini kifejezetten a magyar piacra készült, ezért külföldön nem is kerül forgalomba, és kizárólag az Allegro Audio-nál vásárolható meg. Ez a költségek féken tartása miatt alakult így. A Flow Mini elkészítésénél Teleki Béla és csapata más kompromisszumokat is kötött, tehát az elérhető funkciókat és a külső dizájnt illetően levagdosták a nélkülözhető sallangokat, azaz például nem kapjuk meg azt a szép fa betétet sem az előlapon, amely a többi Flow modell fő jellegzetessége. Ahol viszont szinte semmilyen kompromisszumot nem kötöttek, az a műszaki tartalom, és végső soron egy erősítő legfontosabb tulajdonsága az, hogy milyen minőségű hang távozik belőle. Azt kell, hogy mondjam, hogy ebben a tekintetben igen jó munkát végeztek az Allegro Audio-nál, de erről majd egy kicsit később. Az, hogy az erősítőt mininek hívek, egy kissé túlzásnak gondolom, mert bár egy standard hifi komponensnél keskenyebb kialakítású, de sokkal mélyebb és magasabb is az átlagnál, és ehhez még társul a 14 kg-ot meghaladó tömege is. Az egész felépítés brutálisan masszív és bunkerszerű, egy T-72-es tankhoz képest persze mondhatjuk azt, hogy mini. Az erősítő körülbelül 50 valódi wattot képes leadni csatornánként, tehát ha nem valami brutálisan érzékeny hangsugárzó szeretnénk használni, akkor szinte minden helyzetet meg tudunk vele oldani. A körülbelül 30 négyzetméteres nappalimban soha nem kellett 10 óránál feljebb tekernem a hangerőszabályzót. Igaz, a Fine Audio F502-eseim elég érzékeny dobozok, de a kevésbé érzékeny Acoustics Energy AE100-asokat is rendesen megcibálta. Ahogy korábban említettem, a pénz itt nem a dizájnba és a sallangokba lett beletolva, ennek megfelelően az előlap egy szimpla fekete panel, amelyen összesen 2 kezelőszervet találunk, egy bemenetválasztó kapcsolót és egy hangerőszabályzót. A bekapcsoló gomb a bal oldalon a készülék alján kapott helyet. A gombok arányai kissé furák, illetve az elhelyezésük sem igazán követi az aranymetszés szabályait, de ennek az okára is fényt fog derülni, amikor felpattintjuk az erősítő fedelét. Maguk a gombok masszív fémből készültek, és elég rendhagyó felületkezelést kaptak, amely érzésre valahol a matt és a fényes króm között van félúton. Tekergetés közben nagyon bizalomgerjesztő ellenállása van ezeknek a vezérlőknek, és például a hangerőgomb valójában egy fokozat kapcsoló, tehát nem folyamatos érzést ad a működtetése, mint egy hagyományos potenciométernél, hanem apró ugrásokkal fordul el. Az erősítő dobozának a sarokelemei és a lábai is
3D nyomtatással készültek, ami logikus megoldás, hiszen egy kis darabszámban készülő és teljes egészében kézzel épített termékről beszélünk, tehát nem igazán lenne gazdaságos annak a kevés műanyag elemnek a fröccsöntése, amely az erősítő összeszereléséhez szükséges. A hátlapon 3 pár single-ended RCA bemenetet találunk, valamint 2 pár hangszóróterminált, egy szabvány IEC tápcsatlakozót, illetve egy földelő terminált. Kérésre a standard hangszóró terminálok helyett WBT csatlakozókkal is megépítik ezt az erősítőt. Mivel ez a termék teljes egészében kézzel készül, ezért bizonyos mértékig akár egyedi igényeket is ki tudnak szolgálni, tehát például az előlapon található gombok színét és anyagát is lehetőség van testre szabni, nyilván ezek az egyedi módosítások a költségeket is növelhetik. A készülékház fedelét lecsavarozva, amelyet egyébként nagyon sok csavar tart a helyén, rögtön megválaszolásra kerülnek a külső dizájnt is érintő miértek. Az erősítő a hálózati transformátorát leszámítva dual mono kialakítású, ezért a 2 hátsó sarokba kerültek az erősítő modulok, közel a bemenetekhez és a legtávolabb a transformátortól. Ezért is ilyen furák az arányai az erősítő dobozának, hiszen itt a funkció a forma felett áll. A lehető legtávolabb rakni a bemeneteket és az erősítő modulokat a legtöbb zajt termelő alkatrésztől pedig egy nagyon is racionális mérnöki döntés. A bemenetválasztó és a hangerőszabályozó gombok sem tudnak emiatt máshol lenni az előlapon, hiszen azok egy-egy masszív kardántengely segítségével csatlakoznak a hátlap közelébe rakott bemenetválasztó kapcsolóhoz, illetve a hangerőpotméterbe, amelyek itt is 3D nyomtatott konzolokon nyugszanak. Az egyik megoldás, ami kiemeli ezt az erősítőt az átlagból, az maga a hangerőszabályzó. Ez nem egy hagyományos szénpályás potenciométer, hanem az ELPS által gyártott mechanikus forgókapcsoló, amellyel egy precíziós ellenállásokból felépített ellenállás létrahálózatot kapcsolgatunk. Ennek a megoldásnak az a hatalmas előnye, hogy csökkenti a 2 csatorna közötti hangerő eltérést, és precízen tartja is azt bármely hangerőállásnál, ezáltal a térábrázolást pontosabbá és kiterjedtebbé teszi. Ez nem éppen egy olcsó alkatrész, és csak ennek az egy komponensnek az árából akár egy olcsó és potens kínai D-osztályú erősítőt is vehetnénk. Ez a hangerő szabályzó az egyik oka annak, amiért a Mini nem távvezérelhető, mert ebből az alkatrészből nincs olyan változat, amely integrált motorral és szenzorokkal rendelkezik. A belső kábelezés is igen igényes anyagokból lett kivitelezve, kezdve a bemeneti oldalon a Neotech monokristályos rész kábeleitől és folytatva a kimeneti oldalon alkalmazott 2,5 négyzetmilliméteres VR audio kábelekkel. Egyébként logikus, hogy legalább olyan minőségű és átmérőjű vezetékkel csatoljuk ki a kimenetre az erősített jelet, amely nem rosszabb minőségű annál, mint amivel majd a hangsugárzókig vezetjük azt. A tápellátás belső kábelezését is Neotech kábelekkel oldották meg. A megépítéshez kiváló minőségű alkatrészeket használtak, közülük a Vishay és a Vima kondenzátorokat, valamint a hangszóró védelem részét képező Omron reléket említeném meg példaként. A masszív torai transformátor 2 független szekunder tekercsen keresztül táplálja meg az erősítő paneleket. Az erősítő oldalanként egy-egy teljes értékű és egymástól független modulból épül fel, amelyek mindegyike magába foglalja a tápegységet, a különböző fokozatokat és a végerősítő MOSFET-eket is az integrált hűtőbordával. A MOSFET-ek természetesen nem csak modulonként vannak párba válogatva, hanem a 2 csatorna is össze van egyeztetve. A 2 erősítő modul tápegysége összesen 80 000 mikrofarádnyi puffer kapacitással rendelkezik, tehát nincs az a tranziens a zenében, amitől ki tudna fogyni a szufla a tápegységből. Az erősítő egy igazi klasszikus push-pull AB osztályú kapcsolásra épül, és technikai értelemben pont azért tudok érte rajongani, ami a korábban nálam járt Exposure-ben is nagyon tetszett. Ez pedig a lehető legrövidebb jelutak biztosítása, a lehető legkevesebb alkatrész a jel útjában, és szinte kizárólag diszkrét alkatrészek használata. Ugyanis az egyszerűbb általában jobb is, hiszen minél kevesebb alkatrészen megy át a jelünk, és minél rövidebb utat tesz meg a folyamat során, annál kevesebb zaj és torzítás fog ahhoz hozzáadódni. Azért egy integrált áramkör található a modulokon,
amely nagy sajnálatomra a titkos fűszer a Flow Mini hangjához, ezért semmit nem tudok róla mondani, pedig nagyon furdalta a kíváncsiság az oldalamat. Természetesen a panelekbe minden egyes alkatrészt kézzel ültetnek és forrasztanak be, amiben ugyancsak nem találtam hibát. Az erősítő hangját az iMotiva szettemmel vetettem össze a szokásos valós idejű átkapcsolós módszeremmel. A Fine Audio F502-es hangfalaim mellett az Acoustic Energy AE100 MK2-es pótsugárzókat is bevetettem, amelyek bár nincsenek egy ligában a Flow Minivel, arra viszont alkalmasak, hogy a 6 ohmos impedanciájukkal és az alacsony érzékenységükkel egy kicsit megizzasszák az erősítő tápegységét. Végül pedig forrásgyanánt a Gustard R26-os ellenállás létrás DAC-ot kötöttem be. A különbség azonnal és egyértelműen hallható volt a két erősítő között. A mélytartomány elég kritikus az F502-esekkel, amelyek hegyomlásnyi mennyiségű mélyet tudnak kipréselni magukból, ellenben a megfelelő kontroll nélkül ezek a mélyek nagy hangerőnél folyóssá válhatnak. A Mini nagy magabiztossággal tartotta teljes kontroll alatt ezt a hangtartományt, és például az olyan veretős elektronikus zenéknél is, mint a Clean Bandit Dust Clears című száma, nagyon jól kezelte a hangsúlyos lábdob által gerjesztett tranzienseket. Gondolom itt fizetődik ki az optimális mértékben túlméretezett és gondosan hangolt tápegység, amelyet a Minibe építettek. A középtartomány és a színpadkép tesztelésére is a szokásos tesztzenémet vetettem be, köztük a Jabe Magic Stack című számát. Az énekest és a hangszereket a Mini precízen helyezte el a színpadon, és természetes melegséggel szólaltatta meg őket. Ennél melegebb és barátságosabb hangot szerintem már maximum csak elektroncsövekkel lehetne kivitelezni. A színpad méretéről annyit, hogy amikor Sting Symphony Cities lemezéről lejátszottam az Englishman in New York című számot, akkor az iMotiván keresztül Sting hangja olyan volt, mintha egy szekrényben énekelne, amíg a Mini egy tekintélyes méretű színpad közepére pakolta le őt. Talán ez az egyik legszembetűnőbb különbség a két szett között, minden más tekintetben tudnék kompromisszumot kötni az iMotivával, de most, hogy hallottam, hogy az F502-esek erre is képesek, így azért elkezdődött a szorítás ott tarkótájékon. A habatortán a szuper részletes, de nem tolakodó magas tartomány, amelyben nincs semmi mesterkéltség vagy recsegősség, csak szépen kerekké teszi a prezentációt. Ez az erősítő a videó készítésének az időpontjában bruttó 590 000 forintba kerül. Ennyibe kerül egy erősítő, amely tervezésekor minden mást a hangminőség alá rendeltek, és amelyben a Béla elmondása szerint mindenhol olyan alkatrészeket használtak, amely szerintük a legjobb eredményt produkálja. Hogy pontosan hogyan hangolták a Mini hangját, azt nem tudom, de az biztos, hogy nagyon el van találva a karaktere ennek az erősítőnek, és ilyen hangot eddig csak jóval az 1 millió forintos értékhatár felett hallottam. Figyelembe véve a felhasznált alkatrészek minőségét és azt a tényt, hogy ezen az erősítőn gyakorlatilag minden alkatrész kézi munkával van beépítve, ez az ár szerintem több, mint nagylelkű, hiszen mindössze 90 000 forint a különbség egy új iMotiva szett és a Flow Mini között, ellenben hangminőség tekintetében határozottan nem egy liga a kettő, és ezt nem az elfogultság mondatja velem, hanem a gondos AB tesztelés után jutottam erre a következtetésre. Kinek ajánlom ezt az erősítőt? Annak, akinek kizárólag egy dolog számít, mégpedig a nagybetűs hang. Annak, aki érti azt, amit ez a termék megtestesít, hogy a jó minőségű zenéléshez céleszközök kellenek. A Flow Mini nem egy svájci bicska. Nem fogsz vele Spotify-t streamelni, nincs benne beépített DAC vagy fonóelőerősítő,
nem tudod HDMI-n rákötni a tévédet. Csupán azt az egy célt szolgálja, hogy a lehető legjobb minőségben, a lehető legkisebb zajjal és torzítással felerősítse azt az apró jelet, amelyet a forráseszközeit szolgáltatnak az analóg kimenetükön. Ha neked mások a prioritásaid, akkor ez nem a te erősítőd, és ez teljesen rendben van. Ha viszont hasonlóan gondolkodsz, mint a Flow Mini tervezői, akkor úgy gondolom, hogy nagyon nehéz lenne ezt a minőségű hangot, vagy akár ennél jobbat ezért az összegért a piacon megtalálni. Igazából ezúttal is teljesen mindegy a véleményem, hiszen a legfontosabb továbbra is az, hogy a te rendszeredben, a te szobádban, a te füleddel mit fogsz tapasztalni. Én azt javaslom, hogy ha lehetőséged nyílik rá, akkor próbáld ki a Flow Minit, hiszen vesztenivalód ezúttal sincsen. Ennyi mára, ha van véleményetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor azt osszátok meg a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Ha szeretnétek még sok hasonló tartalmat látni, akkor ne felejtsétek el lájkolni a videót, illetve iratkozzatok fel a csatornámra, amennyiben ezt még nem tettétek meg. A csatornát támogathatjátok Patreonon, PayPalon vagy Buy Me a Coffee-n keresztül. Ezeken felül közvetlenül YouTube-on keresztül is küldhettek adományokat a videóm ablaka alatti szuper köszönetgomb segítségével. A kapcsolódó linkeket mindig megtalálhatjátok a videóim leírásában. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket, nem sokára újra jelentkezem.